This morning in class, Krisna-völgy mentioned King Krisna-völgy. Ma reggel lesz, tovább is a András említette Krisna-völgy király nevét. King Krisna-völgy is especially well known for his stotras called Mukunda Stotra. Krisna-völgy király leginkább a Stotráiról ismert, amelyeknek a neve Mukunda Stotra. There are about 50 stotras. Körülbelül 50 stotrát tartalmaznak. And today I'd like to spend the next hour reading them. És ma a következő órát azzal szeretnék tölteni, hogy ezekből olvasunk. Shri Baladevi Varditi Jayati Bhakti Priti Bhakti O Mukunda, my Lord, please let me become a constant reciter of your names, addressing you as Sri Vallabha, Bharata Dayapara, Bhakti Priya Bhavadantana Govida, Nathan Jaganivas, and Nagasayana. Ó Mukunda, ó Uram, kérlek, hadd váljon neveid állandó éneklőjévé, és szeretnélek úgy szólítani, hogy Sri Vallabha, aki nagyon kedves Lakshminak, vagy Várada, aki áldásokat oszt, vagy Dayapara, aki ok nélkül, illetve ok nélkül kegyes, Bhakta Priya, aki nagyon kedves a baktái számára, Bhavadantana Govida, aki nagyon szakértő arra, hogy fenntartsa a ismétlődő születés és halál egyensúlyát, Náta, a legfelsőbb úr, Jaganivasa, a kozmosz nyugvóhelye és lágoshelye, az úr, aki lefekszik a hídó ágon. Jayatu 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 Krishna Vrishni Mamsa Kalita Jayatu Jayatu Mega Shama Kumanando Jayatu Jayatu Mukunda. All glories to this personality of Godhead, known as the son of Srimati Devaki Devi. All glories to Lord Shri Krishna, the brilliant light of the Vishnu dynasty. All glories to the personality of Godhead, the hue of whose soft body resembles the blackish color of a new cloud. All glories to the Lord Mukunda, who removes the burden of the earth. Minden dicsőséget az Istenség legfelsőbb személyiségének, akit Srimati Devaki Devi fiaként ismernek. Minden dicsőséget az Úr Sri Krisnának, a Vishnu dinasztia fénylő, ragyogó fényének, minden dicsőséget az Istenség személyiségének, akinek láttestének színe egy feketés friss felhőre hasonlít. Minden dicsőséget az Úr Mukundának, aki megszabadítja a földet minden terhétől. This is a book that Srila Prabhupada translated a few verses of
And he wrote a few purports, but it was unfinished when he left. Ez egy olyan könyv, amiből Srila Prabhupád lefordított egy pár verset, és magyarázatokat is írt a versekhez, de befejezetlenül maradt a könyv, amikor Srila Prabhupád elhagyta ezt a világot. And his disciples finished it. És végül a tanítványai fejezték be. Mukunda marnakani patyaya chedamantame kantam niyantamaratam Vismitis tvarcharanande bhave bhave mestu bhavaprasara. O Lord Mukunda, I bow down my head to your Lordship and respectfully ask you to fulfill this one desire of mine, that in each of my future births I will, by your Lordship's mercy, always remember and never forget your lotus feet. Ó Úr Mukunda, fejet hajtok uraságod előtt, és tiszteletteljesen arra kérlek, hogy teljesítsd be ezt az egy vágyamat, hogy a leendő születéseim mindegyikében uraságod kegyéből mindig emlékezzem rád, és soha ne felejtsem el lótuszlábaidat. It is not to be saved from the dualities of material existence or the grim tribulations of the Kumbhipaka hell, but I pray to your lotus feet. Nor is my purpose to enjoy the soft skin of beautiful women who reside in the gardens of heaven. I pray to your lotus feet only, so that I may remember you, that I may remember you alone in the core of my heart, birth after birth. Ó Úr, ha én nem azért imádkozom, hogy megszabaduljak az anyagi lét kettősségeitől, vagy pedig a kumbhipáka pokolának szigorú megpróbáltatásaitól, hanem azért nem ezekért imádkozom lótuszlábaidhoz. És a célom nem is az, hogy csodálatos, gyönyörű nők puha bőrét élvezzem, akik a mennyei kertekben laknak. Azért imádkozom a lótuszlábaidhoz kizárólag, hogy csak te rád emlékezhessem a szívem mélyén születés és születés után. Yastatamena vasunichayena evakamo prabhuge yadbhavyam tadbhavatu purvakamo etat pratyam mama bhavu matam janma janmantarepi tatpadam paruhayu Oh my Lord, I have no attachment for religiosity or for accumulating wealth or for enjoying sense gratification. Let these come as they inevitably must, in accordance with my past deeds. But I do pray for this most cherished boon, birth after birth, let me render unflinching devotional service unto your two lotus feet. Uram, nem ragaszkodom a vallásossághoz, vagy ahhoz, hogy gazdagságot halmozzak föl, vagy hogy az érzékeimet kielégítsem.
jöjjenek ezek, hogyha jönnünk kell, egyezően az elmúlt tetteimnek megfelelően. Hanem azért imádkozom, hanem ezért a legdicsőségesebb áldásért imádkozom, hogy születésről születésre hadd végezzek töretlen odaadó szolgálatot a te 2 lótuszlábadnak. Diviva bhuviva mamastu vaso narakeva narakantaka prakamam avadirta sharadarindo charanote manike chacharami. O Lord, killer of the demon Naraka, let me reside either in the realm of the demigods, or in the world of human beings, or in hell, as you please. I pray only that at the point of death I may remember your 2 lotus feet, whose beauty defies that of the lotus growing in the Sharad season. Ó Uram, nálunk a démon megölője. Mindegy, hogy a félistenek birodalmában lakom, vagy az emberi lényeknek a birodalmában, vagy a pokolban, ahogy ez neked tetszik. Csak azért imádkozom, hogy a halál pillanatában hadd emlékezzem 2 lótuszlábadra, melyeknek szépsége legyőzi a sarat évszakban növő lótuszok szépségét. Chintayani harineva sunti mantahasa muritanam nandagopal tanayam partanam naradari muritanam. I always think of Lord Hari, whose joyful lotus face bears a gentle smile. Although he is the son, the coward Nanda, he is also the supreme absolute truth, worshipped by great sages like Narada. Mindig az Úr Harira gondolok, akinek vidám lótusz arcán lágy mosolyú. Habár ő a tehénpásztor Nandának a fia, ő ugyanakkor a legfelsőbb abszolút igazság, akit olyan nagy bölcsök imádnak, mint Nárada. Karachana Sarajit Kantimam Nidramine Shamamushi Bhujabri Chiyakuli Garam Marge Hari Sarasi Vighaya Jalohan Baba Maru Parikna Adya. The desert of material existence has exhausted me, but today I will cast aside all troubles by diving into the lake of Lord Hari and drinking freely of the abundant waters of his splendor. The lotuses in that lake are his hands and feet, and the fish are his brilliant, shining eyes. That lake's water relieves all fatigue and is agitated by the waves his arms create. Its current flows deep beyond fathoming. Az anyagi léc sivatagja kimerített, de ma minden gondom messze száll azzal, hogy fejest ugrom az Úr Hari tavába, és szabadon vagy korlátozás nélkül iszom gyönyörűségének bőséges vizét.
Ennek a tónak a lótuszai, az ő keze és lába, a halak benne, az ő gyönyörű csillogó szemei. Ennek a tónak a vize megszabadít minden fáradtságtól, és a karjai mozgása által keltett hullámokkal teli. A patak pedig, szóval a tóból kiáradó patak, az pedig szóval nagyon messzire eljut. Sasijanayane sasankachakre murabidima viranaspachitarantu sukataram aparamna jatujane hari charana smaranam mritinatuyam. O mind, please never stop taking pleasure in thinking of the Mura demon's destroyer, who has lotus eyes and bears the conch and disc. Indeed, I know of nothing else that gives such extreme pleasure as meditating on Lord Hari's divine feet. Ó elme, kérlek, soha ne hagyd abba, hogy örömet merítesz abból, hogy mindig Mura démon legyőzőjére, elpusztítójára gondolsz, akinek lótusz szemei vannak, és aki kagylókürtöt, és a korongfegyvert tartja a kezében. Valójában semmi más nem ismerek, amely ilyen hatalmas boldogságot nyújtana, mint az Úr Hari isteni lábain való meditáció. Navirmantam manovincha vichintyat bahuligamis chiranyatana navani prabhavanti patipasami sridhara asyam vyapaniya bhakti sulabham jayaskanarayam Lokasya vyasana panutanakaro dasasya kinnashamaha. O foolish mind, stop your fearful fretting about the extensive torments imposed by Yamaraj. How can your enemies, the sinful reactions you have accrued, even touch you? After all, is your master not the Supreme Lord, the husband of God Shri? Cast aside all hesitation and concentrate your thoughts on Lord Narayan, whom one very easily attains through devotional service. What can that dispeller of the whole world's troubles not do for his own servant? Ó, ostoba elme! Hagyd abba, hogy állandóan félsz a Yamaraj által kiosztott kínzásoktól, vagy megpróbáltatásoktól. Hogyan tudnának ellenségeid, a saját magad által fölhalmozott bűnös visszahatások akár csak megérinteni téged? Hát nem a legfelsőbb Úr, Sri Istenű férje a te mestered? Tégy félre minden habozást, és koncentrált gondolataidat összpontosítsd az Úr Nárájánára, akit az ember nagyon könnyen elér az odaadó szolgálat által. Mit ne tenne meg az egész világ gondjainak elpusztítója a saját baktáiért, a saját szolgáiért?
Tatu hitti kalatrachana Varaditanam Vishama Vishaya Toye Majatam Aplavanam Bhavati Sharanameko Vishnu Potananam. The people in this vast ocean of birth and death are being blown about by the winds of material dualities. As they flounder in the perilous waters of sense indulgence, with no boat to help them, they are sorely distressed by the need to protect their sons, daughters, and wives. Only the boat that is Lord Vishnu can save them. Az emberek ebben a születés és a halál hatalmas óceánjában az embereket ide-oda fújják az anyagi kettősségek szelei. Ahogy a bűnös tettek veszélyes vizein hánykolódnak, és nincsen csónak, amely segíthetne rajtuk, szomorú szenvedéseket élnek át, ami a szükséglet által, hogy megvédjék a fiaikat, a lányaikat és a feleségeiket. Csak az a hajó, amelyik az Úr, szóval csak az Úr Vishnu, tehát csak az a hajó, amelyik az Úr Vishnu tudja őket megmenteni. Bhavajaladim Agadam Dushtaram Stareyam Katam Mahamiti Cheto Masmaga Tattvavit Sarasija Drishideve Tarki Bhaktireka Narakadvidi Mishna Tarayishyati Avashram. Dear mind, do not bewilder yourself by anxiously thinking, how can I cross this fathomless and impassable ocean of material existence? There is one who can save you, devotion. If you offer her to the lotus-eyed Lord, the killer of Narakasura, she will carry you across this ocean without fail. Kedves elmek, kérlek, ne zavarodj meg azáltal, hogy aggódva arra gondolsz, hogy hogyan fogom átszelni ezt az elképzelhetetlen és áthatolhatatlan óceánját az anyagi létnek. Van egy valaki, aki megmenthet téged, az odaadás. Hogyha őt ajánlod föl a lótuszszemű úrnak, Narakászura megölőjének, akkor ő, vagyis az odaadás majd átvisz téged ezen az óceánon mindenképpen. Is this all right? Ez így rendben van? It's okay? Rendben van, ez így, jó, ez így. Ladies? Okay. Krishna toye madana bhavano dutta muhuni madani darvate tanaya sajagraha sanka kulecha samsarake Bhakti jalato majatam nastudamam patam boche varta bhavato bhakti navam prayacha. O Lord of the three worlds, we are drowning in the ocean of samsara, which is filled with the waters of material hankering, with many waves of illusion whipped up by the winds of lust,
with whirlpools of wives, and with vast schools of sharks and other sea monsters who are our sons and brothers. O giver of all benedictions, please grant me a place on the boat of devotion that is your lotus feet. Ó három világura, a szamszára hatalmas óceánjában fuldoklunk, amely teli van az anyagi vágyakozás vizeivel, melynek sok illúzió hullámát felkorbácsolják a kének a szelei, a feleségeknek az örvényei, és hatalmas cápa és egyéb tengeri szörnyeknek a rajai, akik a saját fiaink és testvéreink. Ó áldások osztója, kérlek, biztosíts nekem egy helyet az odaadás hajóján, amely a te lótuszlábad maga. Ritvirenur anupayam sri kanika pardus tulingana ladus teja nishvasanam marutanutanam randram sushukshmam namaha Shudra pitamaha pravithaya kita samasta sura drishte yatrasa tarko vijayate sri paradilikanam. Once our Savior has been seen, the whole earth becomes no greater than a speck of dust. All the waters of the ocean become mere droplets. The totality of fire becomes a minute spark. The winds become just a faint sigh. And the expanse of space becomes a tiny hole. Great lords like Rudra and Grandfather Brahma become insignificant, and all the demigods become like small insects. Indeed, even one particle of dust from our Lord's feet conquers all. Amint megpillantjuk a megmentőnket, az egész föld nem lesz nagyobb, mint egy porszemecske, és az óceán összes vizei puszta cseppekké válnak, a tűz összessége egy aprócska szikra, a szelek azok pedig csak halvány sóhajok lesznek, és az űrnek a kiterjedése pedig egy aprócska lyuk. Hatalmas urak, mint Rudra vagy Brahmán nagyapa jelentéktelenné válnak, és a félistenek pedig olyanok lesznek, mint az apró rovarok. Valóban Urunk lótuszlábairól csak egyetlen porszemecske is ezek mindegyiküket legyőzi. If you came late, we're listening to Mukunda Stotra by King Kurushekar. Azok számára, akik késve érkeztek, csak annyit, hogy a Mukunda Stotrából olvasunk fel, amit Kurushekar király írt. He lokasrinuta prasuti maranavyades chikitsam iman yoga gyan samudhanti munayoyam yagna valkyataya antarjyotir ameyam ekam amitam krishnakyam abhiyatam.
Tatpitam paramoshadam vitanute nivanam atyantikam. O people, please hear of the treatment for the disease of birth and death. It is the name of Krishna, recommended by Yajnavalkya and other expert yogis steeped in wisdom. This boundless, eternal, inner light is the best medicine, for when drunk, it bestows complete and final liberation. Just drink it. Ó emberek, kérlek, hallgassátok meg, hogy mi az orvosság a születés és halál betegségére. Ez Krisna neve. Yajnavalkya és más szakértő jogik, akik elmerülnek a bölcsességben, ők is ezt ajánlják. Ez a határtalan belső fény a legjobb orvosság. Mert amikor megisszák, akkor tökéletes és végső felszabadulással áldja meg az ember. Egyszerűen csak így álltok meg. Hey Martya Paramam Hitam Srinutavo Vakshyami Samshepe Pattaha Sansarannavam Apad Uni Bahulam Samyak Pravishya Stitaha Nana Gyanam Apasya Chetasi Namo Narayana Vidyamu Mantram sa pranama sahitam pravartayadvam amoho. O mortal beings, you have submerged yourselves fully in the ocean of material existence, which is filled with the waves of misfortune. Please hear as I briefly tell you how to attain your supreme benefit. Just put aside your various attempts at gaining knowledge and instead begin constantly chanting the mantra Om Namo Narayanaya and bowing down to the Lord. Ó halandó lények, akik alámerültetek, teljesen alámerültetek az anyagi lét óceánjába, amely tele van a nyomorúság hullámaival. Kérlek, hallgassátok meg, amikor röviden elmondom nektek, hogyan érhetitek el a legfelsőbb áldást. Csak tegyétek félre a különböző tudásszerzésre irányuló törekvéseket, és ehelyett kezdjétek el állandóan énekelni az Om Namo Narayanaya mantrát, és boruljatok le az Úr előtt. One thing is encouraging about these prayers that are written by a king. Az egyik dolog, ami bátorításra ad okot ezekből a versekből, amiket ez a király írt. And it's not difficult to imagine ourselves as being citizens in his kingdom, even though we're living much later. Hogy nem túl nehéz beleérnünk magunkat annak a helyzetébe, aki az ő királyságában lakik, ha bár sokkal később élünk. At least in our imagination, we can think, oh, we're living under the protection of such a great king who's such a great devotee. Legalább elképzelhetjük a képzeletünkben, hogy egy ilyen csodálatos király, egy ilyen csodálatos baktának a védelme alatt élünk. Actually, he lived about the 9th century A.D. Ő egyébként az időszámításunk szerint 9. században élt. 1,000 years ago. 1000 évvel ezelőtt. In what is now Kerala. Azon a helyen, ami a mai Kerala területén volt.
I've been to Kerala. Voltam Keralában. There's a famous temple of Lord Vishnu there in what the city that used to be known as Trivandrum. Now it has a more modern Trivandrum. Yeah. Szóval voltam azon a helyen, és ott van egy nagyon híres Vishnu templom, egy olyan városban, aminek régen az volt a neve, hogy Trivandrum, de most már valami modern neve van. And the temples there were visited by Lord Balaram when he went on pilgrimage, by Lord Chaitanya when he went on pilgrimage. És ezt a templomot az Úr Balaram is meglátogatta, amikor zarándoklatra ment, és az Úr Chaitanya is, amikor zarándoklaton vett részt. And the Vaishnava culture there was not touched by Muslim invaders. És ott a Vaishnava kultúrát nem érintette meg a muzulmán invázió. So there's something solid about it even today. Szóval még most is van valamilyen szilárdabb volt, az ember ott él. And when you go there, you can easily enter into meditation on the old spiritual culture. És hogyha az ember ott elmegy, akkor még most is elég könnyű elmerülni abban a meditációban, hogy mi lehetett ez az ősi kultúra. And Lord Chaitanya found the Brahma Samhita in one temple in South India. I visited that temple. És az Úr Chaitanya Brahma Samhitát egy dél-indiai templomot találta meg, azt is ott is voltam. And in one place he visited a deity of Lord Vishnu, and there's a beach there. And the beach is still very clean. Also in Jagannath Puri, if you go to Puri, the beach is very clean. It isn't littered, it isn't dirty. It looks like it might have looked when Lord Chaitanya saw these beaches. És meglátogatott arrafelé egy másik templomot is, és ott van a közelben egy tengerparti rész, ami még most is nagyon tiszta. A Jagannath Puri tengerpart is nagyon tiszta, nincs rajta szemét, szóval olyan, mint régen volt nagyjából. So there's something secure about this knowledge, the spiritual knowledge that comes from India. India's managed to keep this knowledge fresh for us in the modern day. Szóval az ember egy kicsit szóval biztonságban érzi magát ebben felől a lelki tudás felől, mert valahogy Indiában sikerült ezt a lelki tudást megőrizni, és ez ilyen frissen el tud jutni hozzá. Okay, we'll continue. We're on text 17. There are just about 50, so we're almost halfway. Szóval most folytatjuk a felolvasást, a 17. versen tartunk, összesen 50 vers van, úgyhogy körülbelül vannak fél úton vagyunk. Natena Purushottame Tri Jagatam Ekadi Pachita Sa Sevye Svasya Padasya Dattari Pare Narayane Tishtati Yam Kanchit Purusadamam Kati Paya Gramesham Aparitatam Sevayai Migaya Mahe Maho Maudha Vargambayam. Our Master, the personality of Godhead Narayan, who alone rules the three worlds, whom one can serve in meditation, and who happily shares his personal domain, is manifest before us. Yet we still beg for the service of some minor lord of a few villages, some lowly man who can only meagerly reward us. Alas, what foolish wretches we are! Mesterünk, az Istenség személyisége, Nárayana, aki egyedül uralkodik a három világ fölött, és akit meditációban szolgálhatunk, és aki örömmel megosztja személyes lakhelyét, megnyilvánult előttünk. És mi mégis kisebb fajta urak szolgálatáért imádkozunk, akik csak pár falu fölött uralkodnak, valami alacsony rendű emberhez, aki csak sovány jutalmat tud adni nekünk. Olyan, milyen ostoba nyomorultak vagyunk.
Dadenanjalinanatena sirasagachai saromodgamai Kantena svara gadgadena nayanena dina bashpambuna Nityam tvacharanaravindha yugaladhyanam tasparinam asmakam sahasiru haksha satatam sampagyatam jivitam. O Lotus, eyed Lord, please sustain our lives as we constantly relish the nectar of meditating on your lotus feet, with our palms prayerfully joined, our heads bowed down, our bodily hair standing up in jubilation, our voices choked with emotion, and our eyes flowing with tears. Ó Lótuszem, kérlek, tartsd fenn az életünket, hogy szünet nélkül élvezhessük a lótuszábainkon való meditáció nektárját, miközben tenyerünket imára kulcsoljuk, vagy kezünket imára kulcsoljuk össze, fejünket lehajtjuk, és a testünkön a szőrszálak az újongástól égnek állnak, a hangunk elcsuklik az érzelemtől, és a szemünkből folyik a könyv. Yet Krishna pranipatadudi Davalam tad varshma tad vaisya Shiva Te nitre tamaso jite suchire yavyam hari dushyate Sabuddhi vimalendu Sajivam mitam varshini pratipadam yastuti narayan. That head is the loftiest, which is white with dust, from bowing down to Lord Krishna. Those eyes are the most beautiful, which darkness has abandoned after they have seen Lord Hari. That intelligence is spotless like the white glow of the moon or a conch shell, which concentrates on Lord Madhava. And that tongue rains down nectar which constantly glorifies Lord Narayan. Az a fej, amelyik fehér a portól, mivel állandóan meghajol az Úr Krisna előtt a legdicsőségesebb. A szemek, amelyek föladták a sötétséget, miután látták az Úr Harit, a legcsodálatosabbat, és az az intelligencia, amely az Úr Mádavára központ vagy összpontosít, az a leghibátlanabb, mint a holdnak a fehér gömbje, vagy pedig egy kagylóbűt. És az a nyelv, a legdicsőségesebb, amely állandóan nektárt ont azáltal, hogy az Úr Nárájánát dicsőíti. Jivekirtaya Keshavam Mura Vipum Chetavaja Sridharam Anivam Vasamar Chaya Chittikatash Krutadhayatam Shinu Krishnam Lokaya Lochanatmaya Hare Gachan Jigra Karna
O tongue, praise the glories of Lord Kesava. O mind, worship the enemy of Mura. O hands, serve the Lord of Shri. O ears, hear the topics of Lord Achyuta. O eyes, gaze upon Lord Krishna. O feet, go to the temple of Lord Hari. O nose, smell the tulasi buds on Lord Mukunda's feet. O head, bow down to Lord Achyuta. Ó nyelv, énekelj az Úr Késava dicsőségéről, ó elme, imád Ura ellenségét. Ó kezek, szolgáljátok az Úr Sri. Ó kezek, szolgáljátok Sri Urát. Ó fülek, hallgassátok az Úr Achyutáról szóló témákat, vagy halljátok az Úr Achyutáról szóló témákat. Ó szemek, nézzétek az Úr Sri Krisnát. Ó lábak, menjetek az Úr Hari templomába. Ó orr, szagold a tulaszi bimbuk illatát az Úr Mukunda lábain. Ó fej, borulj le az Úr adhóksaja előtt. Is it easy? We're reading Mukunda Stotra by King Kulakshekar, if you just came in. I announced the title and the author again. Szóval csak a későbbnek mondom, hogy a Mukunda Mála Sztótrából olvasunk fel, amit Kulakshekar király írt. Amnaya Vyasananya Ruditam Veda Vratyam Yanvaham Medascheda Palani Puta Vidhaya Sarvam Hutam Basmani Titanam Avagahanani Chagrajasnanam Vinayatpada Dvandvam Boruhasam Smritim Vijayate Devam Sanarayanam. All glories to Lord Narayan. Without remembrance of his lotus feet, recitation of scripture is merely crying in the wilderness. Regular observance of severe vows enjoined in the Vedas is no more than a way to lose weight. Execution of prescribed pious duties is like pouring oblations onto ashes, and bathing at various holy sites is no better than an elephant's bath. Minden dicsőséget az Úr Nárájánának. Hogyha nem emlékezünk az Úr lótuszlábaira, a Szentírásokból való felolvasás pusztán csak pusztába kiáltott szó, a szigorú fogadalmak betartása, amelyeket a védák írnak elő, nem több, mint egy ilyen fogyókúrás módszer. Jámbor kötelességeknek az előírt jámbor kötelességeknek a végzése pedig csupán olyan, mint hogyha felajánlásokat szórnánk a hamukba, és a különböző szent helyeken való fürdés pedig nem jobb, mint egy elefántnak a fürdője. King Kulakshekar is in the Sri Sampradaya, so he's glorifying Lord Narayan also. Kulakshekar király a Sri Sampradayának a tagja, úgyhogy ők az Úr Nárájának dicsőítik szintén. Sri is Lakshmi. Sri Sampradaya comes from Lakshmi, so Lakshmi Narayan worship. A Sri ő Lakshmi, tehát Lakshmitól ered a Sri Sampradaya, és itt Lakshmi Náráján imádat folyik. Vadana Pariharastitim Madhya Manasi Mukunda Paradamli Haranayana Kishanum Kishosi Smarsina
Chakra-parakramam murare. O Cupid, abandon your residence in my mind, which is now the home of Lord Mukunda's lotus feet. You have already been incinerated by Lord Shiva's fiery glance. So, why have you forgotten the power of Lord Murari's fist? Ó, Kupidó, kérlek, add fel a helyedet az elmémben, amely most már az Úr Mukunda lótuszlábainak otthona lett. Téged már úgyis hamuvá égetett az Úr Siva tüzes pillantása, úgyhogy miért felejtetted el az Úr Murári korongjának hatalmát? Natteda taribogi boga shayanam narayane mandale Deva devaki nandane suravare chakrayute sami Nilase shajagat prapancha jatare vishdeshvare shidare Govinde kuru jitta Think only of your Master and Sustainer, the Supreme Lord, who is known as Narayan and Madhava, and who lies on the body of the serpent Ananta. He is the darling son of Devaki, the hero of the demigods, and the lord of the cows, and he holds a conch shell and the bow Sharanga. He is the husband of the goddess of fortune and the controller of all the universes, which he manifests from his abdomen as a pastime. What will you gain by thinking of anything else? Gondolj mindig uradra és fenntartódra, a legfelsőbb úrra, akit Nárájanaként vagy Mádavaként is ismernek, és aki Ananta kígyó testén fekszik. Ő Devaki kedves fia, a félistenek hőse, és a tehenek ura, aki köldökültöt tart a kezében, és a Sárga ura, íja. Ő a szerencse istennőjének férje, és minden univerzum irányítója, melyeket kettelésképpen köldökéből nyilvánít meg. Mit nyernél abból, hogyha bármi másra gondolnál? Madhuksam shinapunyam shanam api bhavatu bhakti hinam tadavje Mashosam shravyabandam tava charitam apasyam yad akhyana jatam Masmarsham madhavatvam api puvanapate chetasapanuvanam Madhuvan tvatsapaya vyakti kara rahito janman janman tareti O Madhava, please do not let me even glance at those whose pious credits are so depleted that they have no devotion for your lotus feet. Please do not let me be distracted from listening to the worthy narrations of your pastimes and becoming interested in other topics. Please, O Lord of the universe, let me pay no attention to those who avoid thinking of you, and let me never be unable to serve you in some menial way, birth after birth. Ó, Mádava, kérlek, ne engedd, hogy akárcsak pillantást is vessek azokra, akiknek jámbor érdemei annyira hiába valóak, mert nincsen odaadásuk a te lótuszlábai iránt. Kérlek, ne engedd, hogy eltérítsen a ketteléseidnek gyönyörű elbeszéléseid
ről való hallástól, bármi is, és hogy más témák iránt érdeklődjen. Kérlek, ó univerzum Ura, sose figyeljek oda azokra, akik nem gondolnak rád. És kérlek, soha ne legyek képtelen arra, hogy szolgáljalak téged bármilyen alantas módon is születés és születés után. We were speaking about how it's encouraging to think that we would have such a king, that we would have a king ruling like this. Szóval már említettük, hogy nagyon biztató vagy bátorító, hogy léteztek ilyen királyok, akik ennyire emelkedettek voltak, szóval hogy lehetünk volna az ő alattvalóik is. And now in America, where I come from, they're having national political conventions and they're nominating candidates for the next presidential election. Amerikában, ahonnan jövök, most éppen ilyen jelölések, szóval ilyen elnökjelölések folynak a következő elnökválasztásra. So if you see these on television or in the magazines, pictures of them, you'll see all the people holding signs with the names of the candidates on the signs. Szóval, ha tévét megnézitek, akkor gyakran lehet látni, hogy az emberek ilyen transzparenseket, ilyen táblákat tartanak, és akkor az elnökjelöltek nevét tartják, szóval azt mutogatják. Do they do the same in Hungary? Van ilyen Magyarországon is? Yes, maybe not so much. Anyway, Posters. Posters. I was reminded this morning when I saw these Radha Shyam signs. I thought we're just having a political convention. They're our leaders, you know, and we're very enthusiastic about them. Szóval ez amiatt jutott eszembe, hogy reggel láttam ezeket a táblákat Radha Shyam neveivel, és akkor olyan lesz, mint egy ilyen elnökválasztás, hogy jelölteknek a nevét, vagy az elnöknek a nevét így föltartjuk. We all have to follow some leader. So King Kulashekar goes on. Kulashekar király is folytatja. Manjana palam idamadu kaitabare mat prataniya madamugana isha Tadvritya Britya Paricharka Britya Brityasya Brityati Mam Smarlokanat. O enemy of Madhu and Kaitava, O Lord of the universe, the perfection of my life and the most cherished mercy you could show me would be for you to consider me the servant of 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 your servant. Ó Madhu és Kaitava ellensége, ó univerzum Ura, ó életem tökéletessége, az életem tökéletessége és a legnagyobb kegy, amelyet irányomba tudsz mutatni, az, hogyha engem a szolgájának tekintesz. Tattvam ruganani parastan maduk sarantivam mudhavahani pravataya kanjalayasmi jive namani narayana brocharani. Oh, my dear tongue, I stand before you with joined palms and beg you to recite the names of Lord Narayan. These names describing the supreme absolute truth bring great pleasure, as if exuding honey. Ó, drága nyelvem, összetett kézzel állok előtted, és azért könyörgök hozzá, hogy énekeld az Úr Nárájana neveit. Ezek a nevek a legfelsőbb abszolút igazságot írják le, amelyek nagy boldogságot hoznak az emberre, mint hogyha mézet lenne.
He was chanting the names of the Lord. Szóval csak énekli, egyre csak énekli az Úrnak a neveit. Namani Narayana Pada Pankajam Karoni Narayana Pujanam Sada Vedami Narayana Namni Malam Smarami Narayana Tattvam Amyayam. At every moment I bow down to the lotus feet of Narayana, perform worship to Narayana, I recite the pure name of Narayana, and I reflect on the infallible truth of Narayana. Minden percben leborulok az Úr Nárájának lotuszlábai előtt, imádatot végzek az Úr Nárájánának, Nárájának tiszta neveit éneklem, és Nárájának tévedhetetlen igazságon gondolkodom. Srinath Narayan Vasudeva Shri Krishna Bhakta Priya Chakrapani Shri Padmanabha Chitta Kaitabhare Shri Ram Padmaksha Hare Murare Ananta Vaikuntha Mukunda Krishna Govinda Damodar Madhaveti Vaktum Samartopi Navakti Kaschit Ahojana Vyasana Vimutyam. That one is 2 verses. O Srinath, Narayan, Vasudeva, Divine Krishna, O kind friend of your devotees, O Chakrapani, Padmanabha, Achyuta Kaitabhari, Ram, Padmaksha Hari, Murari, O Ananta, Vaikuntha, Mukunda, Krishna, Govinda, Damodar, Madhava, although all people can address you, still they remain silent. Just see how eager they are for their own peril. Ó Srinath Nárayana Vásudeva, Isteni Krisna, ó Baktái kedves barátja, ó Csakrapáni, Padmanápa, Achyuta, Kaitabhari, Ráma, Padmáksa, Hari, Murari, ó Ananta, Vaikuntha, Mukunda, Krishna, Govinda, Damodara, Madhava. Habár minden ember szólíthatna nevedet, ők mégis csöndbe maradnak. Nézd, milyen lelkesen készülnek saját pusztulásukra. Bhaktapaya Punjanga Garuda Mani Trailokya Rakshamani Gopi Lochana Chatakam Buddha Mani Sundara Mani Yakanta Mani Rukmini Gana Kuchipand Vaikabhushamani Shreyo Deva Shikhamani Dishatu No Gopala Chudamani. He is the jewel riding on the back of Garuda, who carries away the Lord's devotees on his wings. He is the magic jewel protecting the 3 worlds. The jewel-like cloud attracting the Chataka bird eyes of the gopis, and the jewel among all who gesture gracefully. He is the only jeweled ornament on the ample breasts of Queen Rukmini, who is herself the jewel of beloved consorts. May that crown jewel of all gods, the best of the cowherds, grant us the supreme benediction.
Ő az az ékszer, aki Garuda hátán lovagol, aki elviszi szárnyain az Úr baktáit. Ő a bűvös ékszer, mely megvédi a három világot, az ékszerhez hasonlatos felhő, mely vonzza a csátakamadár szemeit, mely vonzza a csátakamadárhoz hasonlatos szemeit, és az ékszer azok között, akik kecsesen mozognak. Ő az egyetlen ékszerdísze a Queen Rukmini királynő tervkebleinek, aki önmaga is szeretett társainak ékszere. Bárcsak minden Isten korona ékszere, a tehénpásztorom legjobbja, megadná nekem a legfősőbb áldást. King Kulasekara. Such a nice writing. Kulasekara király nagyon szépen ír. He's writing in Sanskrit, of course. Persze szanszkritül ír. But he's preaching. His verses are written in such a way that he's sharing his good fortune with everyone else. De ő prédikál, mert olyan módon írta meg a verseit, hogy az ő jó szerencsét mindenki mással megossza. And this particular method he chose, called Stotras, és az a módszer, amit választott, amit úgy hívnak, hogy Stotra, is not made to present a plot or a story or a narration. Az nem arra van, hogy valamilyen történetet, vagy valamilyen történetet, vagy elbeszélést jelenítsen meg. But this kind of poetry is just meant to vividly and honestly express the author's devotion. Hanem ez a fajta költészet arra való, hogy ilyen életvelien és kifejezően mondja el a költőnek az érzelmeit, vagyis odaadását, a költőnek az odaadását. Text 31 we're on. Most a 31-es versnél tartunk. Shatru Chedaika Mantram Sakalam Upanishad Vakya Sampurja Mantram Samsara Cheda Mantram Samujjata Tamasa Sanganir Mantram Sarai Svayaka Mantram Yasanam Bhujaga Sandashta Sanchana Mantram Jive Sri Krishna Mantram Japa Japa Satatam Janma Sapalya Mantram. Uttam, please constantly chant the mantra composed of Sri Krishna's names. This is the only mantra for destroying all enemies. The mantra worshipped by every word of the Upanishads. The mantra that uproots samsara. The mantra that drives away all the darkness of ignorance. The mantra for attaining infinite opulence. The mantra for curing those bitten by the poisonous snake of worldly distress. And the mantra for making one's birth in this world successful. Ó nyelv, kérlek állandóan énekeld azt a mantrát, mely Sri Krishna neveiből áll. Ez az egyetlen mantra, mely minden ellenséget elpusztít, a mantra, amelyet az Upanishadok minden szava imád, a mantra, mely gyökerestül szünteti meg a szamszárát, a mantra, amely elhárítja a tudatlanság sötétségét, a mantra, amely által végtelen gazdaságot lehet elérni, a mantra, amely meggyógyítja azokat, akiket a világi szomorúság kígyója mart meg, és a mantra, mely sikeressé teszi az embernek e világi születését. Vyamoha prashamoshadam
Mimano Vitipa Vidyashadam Daityen Vritti Kaushadam Tribhuvane Sanjeevanai Kaushadam Bhaktadyanta Hitoshadam Bhavabhaya Pradvam Sanaikoshadam Shaya Prati Karoshadam Pipamana Shri Krishna Divyoshadam. O mind, please drink the transcendental medicine of Sri Krishna's glories. It is the perfect medicine for curing the disease of bewilderment, for inspiring sages to engage their minds in meditation, and for tormenting the mighty Daitya demons. It alone is the medicine for restoring the three worlds to life, and for bestowing unlimited blessings on the Supreme Lord's devotees. Indeed, it is the only medicine that can destroy one's fear of material existence and lead one to the attainment of the Supreme Good. Ó, elnök, kérlek itt az Úr Krisna, Sri Krishna dicsőségének transzcendentális orvosságát. Ez a tökéletes orvosság a zavarodottság betegségének gyógyítására, amely arra inspirálja a bölcseket, hogy elméjüket meditációban foglalják le, és ez az az orvosság, amely a hatalmas Daitya démonokat kínozza. Ez az egyetlen orvosság arra, hogy a három világot új életre keltsük, és hogy korlátlan áldást osszunk, vagy korlátlan áldást adjon a legfelsőbb baktáinak. Bizony ez az egyetlen orvosság, amely elpusztíthatja az ember félelmét az anyagi létezéstől, és amely elvezetheti az embert a legfelsőbb jó eléréséhez. Oh, this is the most famous verse in the book, the next one. Ez a versen következik, ez a leghíresebb a könyvben, szép vers. So, maybe we'll read the purport. Lehet, hogy majd elolvassuk a magyarázatot is. Krishna tadiya parapankaja panjarantam anyayva me vishitu manasarajamapsam pranaprayana samaye kaprabhaktitai kanta varano smaranam kutaste. O Lord Krishna, translate, as I say, O Lord Krishna. Úr Krishna. Everybody can repeat. És mindenki ismételheti. You can repeat the Hungarian, huh? A magyar, persze. O Lord Krishna. Ó, Úr Krishna. At this moment, ebben a pillanatban, let the royal swan of my mind bárcsak az elmém királyi hattyúja enter the tangled stems of the lotus of your feet. Be tudna lépni a lótuszlábai gyökeréhez. How will it be possible for me to remember you at the time of death? Hogy tudnék emlékezni rá halálom pillanatában? When my throat will be choked up with mucus, bile, and air. Amikor torkomat elszorítja a nyálka, az eper és a levegő. Of all the verses of the Mukunda Stotra, this was the one the most beloved by Srila Prabhupada.
A Mukunda Mála Stotra összes versét közül Srila Prabhupád ezt szerette a legjobban. He frequently quoted it and sang it as a bhajan. Gyakran idézte és énekelte, mint bhajan. On one of the first record albums Srila Prabhupada produced, he sang this sloka as a complete song. És az egyik első lemezen, amit Srila Prabhupád csinált, ezt az éneket teljesen szóval, mint egy ilyen teljes dalt énekelte. Devotees who served Srila Prabhupada Bakták, akik szolgálták Srila Prabhupádot, often heard him sing this sloka as he went about his daily activities or sometimes alone in his room. Gyakran hallották, mint ezt a slogát énekli, amikor miközben a napi teendőit végezte, vagy ahogy csak egyedül volt a szobájában. He also quoted it many times in his purports. És gyakran idézte a magyarázataiban is. Here he's going to quote, he explains it in the purport to the second verse of the 8th chapter of Bhagavad Gita. Itt pedig egy idézet következik a 8. fejezet második verséhez a Bhagavad Gitában. He's talking about the word prayana kala. A prayana kala szóról beszél, which has the same meaning as the words prana, prayana, samaye in Kulashekara's verse. Aminek ugyanaz a jelentése, mint a prana, samaye szónak Kulashekara versében. So Prabhupada writes in Bhagavad Gita purport, Prabhupád ezt írja tehát a Bhagavad Gita magyarázatban. This word prayana kala is very significant because whatever we do in life will be tested at the time of death. Ez a prayana kala kifejezés nagyon lényeges, mert bármit csinálunk is az életünkben, az majd a halál pillanatában lesz ellenőrizve, vagy megvizsgálva. What should be the position of a devotee at the time of death? Minek kell legyen a bakta helyzetének a halál pillanatában? All the bodily functions are disrupted and the mind is not in a proper condition. Minden testfunkció zavarodott és az elme sincsen megfelelő állapotban. Thus disturbed by the bodily situation, one may not be able to remember the Supreme Lord. Hogyha az ember a testi funkciók által meg van zavarva, akkor nem biztos, hogy tud emlékezni az Úrra. King Kulashekara, a great devotee, prays. King Kulashekara prayed to the Lord. He prays, yes. He's going to quote the verse now in English. Kulashekara király imádkozik az Úrhoz. My dear Lord, Ó, drága Uram, just now I am quite healthy. Most még nagyon egészséges vagyok. And it is better that I die immediately. És jobb lenne, hogyha azonnal meghalnék. So that the swan of my mind hogy elmém hattyúja can enter the stems, the tangled stems of your lotus feet. Hogy elmém hattyúja be tudna lépni lótuszlábai gyökeréhez. This metaphor is used because the swan takes pleasure in diving into the lotus flowers. Ez azért használja ezt a hasonlatot, mert a hattyú az örömét leli abban, hogy így fejeskedik, vagy beülik a lótusz virágok közé. So King Kulashekara says to the Lord, úgyhogy Kulashekara király így szól az Úrhoz. Now my mind is undisturbed and I'm quite healthy. Most az elmém nem zavarodott, és elég egészséges vagyok. If I die immediately, ha ebben a pillanatban meghalnék, thinking of your lotus feet, te lótuszlábaidra gondolva, then I am sure that my performance of your devotional service will become perfect. Akkor biztos lehetnék abban, hogy a neked végzett odaadó szolgálatot tökéletessé válik. But if I have to wait for my natural death, de hogyha várnom kell, hogy bekövetkezik a természetes halálom, then I do not know what will happen. Akkor nem tudom, hogy mi történik. Because at that time the bodily functions will be disrupted. Mert akkor a testi funkciók azok megszűnnek, vagy megzavarodnak. My throat will be choked up. My throat will be choked up. És aztán a torkom elszorul. And I don't know whether I shall be able to chant your holy name. És nem tudom, hogy képes leszek énekelni szent neveidet. It's better let me die immediately. Jobb lenne, hogyha azonnal meghalnék. So, can I keep on? Please? Thank you. So, we could actually desire to die today on Janmashtami. That would be appropriate. Szóval várhatnánk, hogy ezen a mai napon Janmashtami napján halljunk meg, ez megfelelő lenne. Everybody ready? Van, aki kész szavnál?
Text 34. 34. vers. Taschintaya kirtayasva rasmi nandipavakamshura astavanjali samputam racha yatam vandaspatirnum vapu atman samshraya pundarikanayanam nagala nagacham yasvitam Danyam punyatamam tat eva paramam daivami satsiri. O mind, think of the lotus-eyed Lord who reclines on the mountain-like serpent Ananta. O tongue, glorify him. O head, bow down to him. O hands, join your palms in supplication to him. O body, offer outstretched obeisances to him. O heart, take full shelter of him. That Supreme Lord is the topmost deity. It is he alone who is all auspicious and supremely purifying. He alone who awards eternal perfection. Ó ember, gondolj a lótuszszemű Úrra, aki a hegyhez hasonlatos Ananta kígyon nyugszik. Ó nyelv, dicsőítsd, ó fej, borulj le előtte, ó kezek, kulcsolódjatok össze a hozzávaló fohászkodásban. Ó test, ajánl teljes testeddel, ajánl hódolatod a teljes testeddel neki. Ó szív, védj teljes menedéket nála. Ez a legfelsőbb, a legfelsőbb múltű, vagy a legfelsőbb istenség. Egyedül ő az, aki teljesen kedvező és tökéletesen megtisztít. Egyedül ő az, aki örök tökéletességet tud adni. Shimbanjanadana kata gunakirtanani dehi yasya purakur gamaro maraji not pradyate nayanayo diktasya jivitam maho purusha dhamasya. One who hears descriptions of Lord Jagannath's pastimes and glorious qualities, but whose bodily hairs fail to bristle in ecstasy, and whose eyes fail to flood with tears of pure love, such a person is indeed the most degraded rascal. What a condemned life he leads. Az, aki az Úr Dzsanában ketteléseiről és csodálatos tulajdonságairól szóló leírásokat hallgat, de a testén lévő szószálak nem merednek az égnek, az extázistól, és a szemeiből nem patakzik a tiszta szeretet könnye, az ilyen ember bizony egy nagyon alacsony rendű gazember. Micsoda nyomorult élete van. Andasya meritam vivekamamandanasya chorai prabho bhavidyanamedevai mo andapupakuhai vinipati tasya dirishadehi kripanasya karvalambam. O Lord, the powerful thieves of my senses have blinded me by stealing my most precious possession, my discrimination. And they have thrown me deep into the pitch-dark well of delusion. Please, O Lord of Lords, extend your hand and save this wretched soul. Ó Uram, érzékeim, hatalmas rablói megfosztottak, vagy megvakítottak
azáltal, hogy ellopták tőlem legbecsesebb tulajdonomat, a megkülönböztető képességet, és az illúzió sötét kutyába vetettek. Kérlek, ó urak, ura, terjeszd ki rám kezedet, és mentsd meg ezt a szerencsétlen lelket. Idam sariram kaninam apeshalam Tattvavit shatasandi jarjanam Kimma shadam pichasimudurte Niramayam Krishna Sayanam Vipa. This body's beauty is fleeting, and at last the body must succumb to death after its hundreds of joints have stiffened with old age. So why, bewildered fool, are you asking for medication? Just take the Krishna elixir, the one cure that never fails. Ennek a testnek a szépsége elmúlik, és végül a testnek be kell adnia, szóval a testhöz meg kell, hogy hajoljon a halál elé, miután izületei, 100 és 100 izülete megmerevedett az öregkor miatt. Ezért, ó, te ostoba bolond, miért kérsz bármilyen gyógyszert, vagy gyógyulást? Csak fogad el a Krisna elixírt, az egyetlen gyógymódot, amely sohasem val kudarcot. Astrayameta dimanushyaloke shiram Tabbati namani narayana gocharani Tattvavit vacha kuhaka patanti. The greatest wonder in human society is this. People are so incorrigible that they reject the life-giving nectar of Lord Narayan's names and instead drink poison by speaking everything else. Az emberi társadalom legnagyobb csodája a következő. Az emberek, olyan emberek, és az emberek annyira javíthatatlanok, hogy visszautasítják az Úr Náráján neveinek életadó nektárját, és ehelyett mérget isznak, mivel mindenféle másról beszélnek. Jajantu vandava sarve nindantu gurulojana tatapi Paramanando Govindo Mahajivanam. Let my relatives all abandon me and my superiors condemn me. Still the supremely blissful Govinda remains my lasting soul. Hagyjanak csak el az összes rokonaim, és feljebb valóim ítéljenek el. Mégis a legboldogabb Govinda marad az én életem és lelkem. This is text 40. Ez a 40. vers. Only 12 left. Már csak 12 van hátra. Satyam Brahmini Manujishpayam Urdhvam Bahu Yo-yo Mukunda Narasingha Janarvaniti Jivo Japat Yanudinam Maniva Pashana Kashta Siddhishaya Dhyashtam. O mankind, with arms raised high, I declare the truth. Any mortal who chants the names Mukunda, Nrsimha, and Janardana day after day, even in battle or when facing death, will come to regard his most cherished ambitions as no more valuable
than a stone or a block of wood. Ó emberiség, magasba emelt karokkal kijelentem az igazságot. Bármelyik halandó, aki Mukunda, Nüsünga vagy Janardan neveit énekli nap-nap után, még a halálpillanatban, vagy még a csatában is, vagy pedig amikor a halállal néz szembe, tehát az ilyen ember a legdédelgetettebb ambícióit is olyan értéktelennek fogja látni, mint egy kő vagy egy darab fa. Narayana nama iti amuni namato samsara gora vishani haranaya nityam Shinvantu bhavyamatayo yatayo nuragad ujjaistaram upadishamyaham udvaru. Raising my arms, I utter this compassionate advice as loudly as I can. If those in the renounced order want to be delivered from the terrible poisonous condition of material life, they should have the good sense to constantly hear the mantra Om Namo Narayana. Magas benned karra, ezt az együttérző tanácsot mondom olyan hangosan, amilyen hangosan csak tudom. Hogyha azok, akik az élet lemondott rendjébe tartoznak, meg akarnak szabadulni az anyagi élet szörnyűséges és mérges állapotától, akkor elég józan eszüknek kell lenni ahhoz, hogy állandóan az Om Namo Narayana mantrát hallgassák. Chaitanya-nivartate Samapi Shri Krishna Padam Bhujan Nindantu Priya Bandhavadu Jana Grimantu Chintuva Vivadam Parigoshayantu Manujavamshe Kalankastuva Tajitprema Daram Nuradam My mind cannot turn from Sri Krishna's lotus feet, even for a moment. So let my dear ones and other relatives criticize me. My superiors accept or reject me as they like. The common people spread evil gossip about me, and my family's reputation be sullied. For a madman like me, it is honor enough to feel this flood of God, love of Godhead, which brings such sweet emotions of attraction for my Lord. Az elmény nem tud elfordulni Sri Krishna lotusz lábaitól még egy pillanatra sem. Úgyhogy a számomra kedvesek és más rokonok kritizáljanak csak, a feljebb valóin fogadjanak el, vagy utasítsanak vissza, hogy nekik tetszik. És az egyszerű emberek hadd terjesszenek róla gonosz pletykákat. És még az sem van, hogyha a családi jó hírnevem bemocskolódik. Egy hozzám hasonlatos őrültnek épp elég megtiszteltetés, hogyha érezheti az Isten szeretetnek ezt az áriát, amely ilyen az Isten, tehát az Uram iránti vonzalom, ilyen édes érzelmet hozzánk el. So this is something like it was discussed in class this morning about becoming a madman. Szóval erről volt szó ma reggel leckében is, hogy az ember szinte egy ilyen őrült módjára viselkedik.
He says he's become a madman. He doesn't care what others say about him at all. És ő is azt mondja, hogy olyan lesz, mint egy őt, hogy egyáltalán nem foglalkozik azzal, hogy ki mit mond róla. And his mind is fixed on Krishna's lotus feet. És az elmét Krishna lótuszlábaira rögzíti. And he feels great honor. És nagy megtiszteltetést érez. And to feel the love of God, the flood of love of God that comes to him. És érzi, hogy elárasztja az Isten iránti szeretetnek az árja. He doesn't care about worldly honor. Szóval nem foglalkozik egyáltalán ilyen világ az úgy gondol, vagy tisztelje. So this was hundreds of years ago in India, almost 1,000 years ago in India. Ez több száz évvel, sőt 1000 évvel ezelőtt történt Indiában. There was even criticism of devotees of Krishna 1,000 years ago in India. So what to speak of today in modern countries? Szóval Indiában már 1000 évvel ezelőtt is kritizálták az új baktáit, úgyhogy mit mondhatnánk a mai korról, a modern korról. He says, he's telling us, don't be afraid if people criticize you. És ő pedig azt mondja, hogy ne félj attól, hogyha az emberek kritizálnak téged. He says that he can endure the criticism because he feels so much love of God. És azt mondja, hogy el tudja viselni a kritikát, mert akkora Isten szeretet érez magában. And he knows this is so wonderful. And this is really honorable. És azt mondja, hogy ez olyan csodálatos és olyan tiszteletre méltó. So he doesn't care so much what the non-devotees say. That's kind of petty. És nem törődik azzal, hogy mit mondanak az abakták, mert ez olyan kicsinyes dolog, teljesen jelentéktelen. And the Srimad Bhagavatam says a similar thing in a verse that Lord Chaitanya said is the essence of the Bhagavatam. The Srimad Bhagavatam says a similar thing in a verse which Lord Chaitanya says is the essence of the Bhagavatam's teachings. Krisna Bhagavatam is egy hasonló dolgot mond, hogy az Úr Chaitanya mondja, hogy a Bhagavatam tanításának is ez a lényege. By chanting the holy name of the Supreme Lord, one comes to the stage of love of God. Az Úr neveinek éneklése által az ember eléri az Isten szeretetnek a szintjét. Then the devotee is fixed in his vow as an eternal servant of the Lord. És akkor a bakta megszilárdul a belső fogadalmában, mint az Úr belsőséges szolgája. And he gradually becomes very much attached to a particular name and form of the Supreme Personality of Godhead. És nagyon gyorsan ragaszkodást fejleszt ki az Istenség legfelsőbb személyiségének valamelyik formája és neve iránt. As his or her heart melts with ecstatic love, ahogy a szíve megolvad az extatikus szeretettől. He or she laughs very loudly, akkor ez a személy nagyon hangosan nevet, or cries or shouts. Vagy sír, vagy kiabál. Sometimes he or she sings and dances like a madman. Néha pedig énekel és táncol, mint egy őrült. Indifferent to public opinion. De teljesen hidegen hagyja a közvéleményt. Okay, keep going. Folytatjuk. Krishna rakshatu no jagatraya guru Krishnam namodvam sada Krishnena kira sutravo vinihatta Krishnaya tasmai namaha Krishna deva samutitam jagaridam Krishnasya dasosmi aham Krishna Tispati Vishwame Tadakiram He Krishna Rakshasvamam. May Krishna, the Supreme Spiritual Master of the three worlds, protect us. Continually bow down to Krishna. Krishna has killed all our enemies. Obeisances to Krishna. From Krishna alone this world has come into being. I am the servant of Krishna.
This entire universe rests within Krishna. Oh Krishna, please protect me. Bárcsak Krishna, a három világ lelki tanítómestere megvédene bennünket. Állandóan borbile Krishna előtt. Krishna megölte ellenségeinket. Tiszteletteljes hódolatú Krishnának. Egyedül Krishna miatt jött létre ez a világ. Krishna szolgája vagyok. Az egész univerzum Krishnában nyugszik. Ó Krishna, kérlek, védj meg bennünket. Hey, hey, Gopalaka, hey, Kripajalanidhe, hey, Sindhu Kanyapate, hey, Kamsantaka, hey, Gajendra Karunaparina, hey, Madhava, hey, Ramanuja, hey, Jagatraya Guru, hey, Pundarikakshamam, hey, Gopijana Nata Palaya, Param Janami Natvam Dina. O young coward boy, O ocean of mercy, O husband of Lakshmi, the ocean's daughter, O killer of Kamsa, O merciful benefactor of Gajendra, O Madhava, O younger brother of Ram, O spiritual master of the three worlds, O lotus-eyed Lord of the gopis, I know no one greater than you, please protect me. Ó ifjú tehénpásztorfiú, ó kegyócánya, ó Lakshmi férje, ó Lakshmi az óceán hugának, az óceán lányának férje, ó Kamsa gyilkosa, ó Gajendra kegyes megmentője, ó Mádava, ó Ráma öccse, ó három világ tanítómestere, ó a Gópik lótusz szeműra, nem ismerek nálad senkit nagyobbat, kérlek, védj meg! Dharma suttate tanuja virinci Stotra stava suragana Britya varga prasataha Muktir maya jagat avikalam tavaki devakite matamitam balaripu sutasthantvarnam. Your wife is the beautiful daughter of the ocean, and your son is Lord Brahma. The Vedas are your Panajirs. The demigods comprise your company of servants. And liberation is your benediction, while this entire universe is a display of your magic power. Srimati Devaki is your mother, and Arjuna, the son Indra of Indra, is your friend. For these reasons I have no interest in anyone but you. There's a typographical error here. There should be the son of Indra. And this word means like the reciters of your glories. Feleséged az utcán csodálatos, gyönyörű lánya, fiad az Úr Brahmát. A védák a te dicsőségedet zengik, a félistenek alkotják szolgáidat, és a felszabadulás a te áldásod, míg az egész univerzum mágikus hatalmat, vagy varázslatos hatalmadnak megnyilvánulása. Srimati Devaki az édesanyád, Arjuna Indra fia pedig a barátod. Ezek miatt az okok miatt senki más nem érdekel, csak te. Krishna married Jamuna. Jamuna river became Satyabhama in the Dwarka river, isn't it? One of them, I think it's Satyabhama. Yamuna Devi Satyabhamaként jelent meg. So it's mentioned here that your wife is the beautiful daughter of the ocean.
No, I might be wrong. Skip that. Nem azt hiszem, hogy nem említettem, hogy a feleségét utcát gyönyörű lányok, de nem azt hiszem, nem erről van szó. Pranamam isasya shira palam vidus tarachanam kanapalam devakasa manapalam tadguna tattva chintanam vachapalam tadguna ketanam buddha. The wise inhabitants of the heavenly regions know that the perfection of the head is to offer prostrate obeisances to the Supreme Lord. The perfection of the life breath is to worship the Lord. The perfection of the mind is to ponder the details of His transcendental qualities. And the perfection of speech is to chant the glories of His qualities. A mennyei régiók bölcslakói tudják, hogy a fejnek a tökéletessége az, hogyha teljes hódolatot ajánl a legfelsőbb Úrnak. Az életrendű tökéletessége az Úr imádata, az elme tökéletessége, hogyha az ő transzcendentális tulajdonságain gondolkozik, és a beszéd tökéletessége pedig az, hogyha a tulajdonságainak dicsőségét énekli. The original purpose of speech is, in the spiritual world, is to glorify Krishna. So in the material world, when we use our speaking to describe the glory of the Lord, then we come to that original purpose of speech, the perfection of speech. A beszédnek az eredeti célja a lelki világban az, hogy az Urat dicsőítse, és hogyha ebben az anyagi világban a beszédükre és az Urat dicsőítjük, akkor visszatérünk a nyelvnek az eredeti céljához, ehhez a dicsőítéshez. Text 47. 47-es vers. Srimannam prachanaranakyam Srimannam prachanarayanakyam Kena prapurvanchitam papinam pi Hana purvam vak pavritalnatasmi Tena praptam garbhavasari dukkam. What person, even if most sinful, has ever said aloud the blessed name Narayan and failed to fulfill his desire? But we, alas, never used our power of speech in that way, and so we had to suffer such miseries as living in a womb. Hol van az a személy, aki még akkor is, hogyha a legbűnösebb, bármikor is, hogyha kimondta hangosan Nárayana áldott nevét, akkor ne érte volna el a vágyait. De mi olyan, soha nem használjuk a beszélőképességünket ilyen módon, és így el kell szenvednünk azokat a nyomorúságokat, amiket azért lett, hogy egy mélyben kell élnünk. Anyamélyben. Jayanti ye Vishnumanantam avyayam Ritpadma madhye satatam vyavastikam Samahetanam satatabhyapradam Te yanti siddhim paramam tu Vaishnavim. The unlimited and infallible Vishnu, who is always present within the lotus of the heart, grants fearlessness to those who fix their intelligence upon Him. The devotees who meditate on Him will reach the supreme perfection of the Vaishnava. A korlátlan és tévedhetetlen Vishnu, aki mindig jelen van a szív lótuszán, félelem nélküliséggel ajándékozza meg azokat, akik rárögzítik intelligenciájukat. Azok a bakták, akik rajta meditálnak, elérik a vaisnavák legfelsőbb tökéletességét. Tattam prasida bhagavan kuru mayanate Vishnu kripam paramakarunika kalatam samsara sagara nimagnavanam kadima.
Buddhatum Avasi Hare Purushottamosmi. O Supreme Lord, O Vishnu, you are the most compassionate. So now please show me your favor and bestow your mercy upon this helpless soul. O unlimited Lord, kindly uplift this wretch who is drowning in the ocean of material existence. O Lord Hari, you are the Supreme Personality of Godhead. Ó legfelsőbb Úr, ó Vishnu, te vagy a legkönyörületesebb. Úgyhogy kérlek, most mutasd meg irányomba a kegyedet, és áld meg ezt a szerencsétlen lelket a kegyeddel. Ó korlátlanul kegyesen emeld föl ezt a nyomorultat, aki az anyagi lét óceánjában fuldoklik. Ó Úr Hari, te vagy az Istenség legfelsőbb személyisége. Shira Sagara Taranga Sikara Saratarkita Charumurtaye Bhogiboga Sayaniya Sayane Madhavaya Madhu Vidvishe Namah. Obeisances to Lord Madhava, enemy of the Madhu demon. His beautiful form, lying on the couch of the serpent Ananta, is speckled by the shower of spray from the milk ocean's waves. Tiszteletteljes udvaratom az Úr Mádhavának, Madhu-démon ellenségének. Az ő csodálatos formája, amely Ananta kígyó ágyán fekszik, a tejóceán hullámainak vízcseppjeivel ékes. Alam ekapraninam patakam Nirasana vishaya Krishna Krishneti vani Yadi bhavati mukunde bhakti ananda sandra Karatalakarita samoksha samajra lakshmi. By themselves the words Krishna, Krishna are sufficient to drive away the sins of all living entities. Anyone who possesses devotion for Lord Mukunda that is densely imbued with ecstasy holds in the palms of his hands the gifts of liberation will be influenced by love. A Krisna szavak önmagukban is elegek ahhoz, hogy elhárítsák az összes élőlény bűnét. Bárki, aki odaadással rendelkezik az Úr Mukunda iránt, amely sűrűn átfordította extázisra, kezében tartja a felszabadulás ajándékait, a világ befolyást és gazdagságot. Yasya priya shruti taro kaviloka viro mitro dvi janma bharapadma sarabhutam tenam bhujaksha chalam bhujasatpadeno ragna katakatiriyam Kulashekara. This work was composed by King Kulashekara, a bee at the lotus feet of the lotus-eyed Lord. The king's two beloved friends are the twin stems of the exquisite lotus of the Brahmin community, expert Vedic scholars renowned as leaders of the community of poets. Ezt a művet Kulashekara király írta, aki a lótuszszemű úr lótuszlábainál egy méhecske. A király két legkedvesebb barátja, a brámana közösség ritka lótuszának iker szára,
akik hozzáértő védikus tudósok, akiket a költészet, a költők közösségének vezetőiként ismernek. At first glance, it's a little hard to make sense of this verse. Yeah, Yeah, because there's no two, just one thing. yeah, he kind of mentions one thing, yeah. But it has the aspect that they're Brahmins and then they're also poets, scholars. So maybe if we read the purport, it would be explained. I don't know. Okay, this is the last verse. Mukunda maham pattatam naranam ashesha shokyam labate nakasvit samasta papa kshayame Yaddehi Prayati Vishnu Paramam Padam Tat. Oh, let's see. Who among those who recite this Mukunda Mala will not achieve complete happiness? As an embodied being who chants these prayers will have all his sinful reactions eradicated and proceed straight to the supreme abode of Vishnu. Azok közül, akik eléneklik ezt a Mukunda málát, ki ne érné el a tökéletes boldogságot. Az a megtestesült élőlény, aki elénekli ezeket az imádságokat, megszabadul minden bűnös visszahatásától, és egyenesen előre halad az Úr Vishnu legfelsőbb lakhelye felé. So, thank you very much for listening. All glories to you devotees who listen to the whole thing. Köszönöm szépen, hogy végighallgattátok. Minden dicsőséget nektek, bakták, hogy végighallgattátok ezt az egészet. No, I think there's some more bhajans or something on the schedule. Azt hiszem, hogy ezután valami bhajan következik. All glories to King Kulashekar. Minden dicsőséget Kulashekar királynak. All glories to Srila Prabhupada and his devotees. Minden dicsőséget Srila Prabhupádnak és baktáinak. Mukunda Mala Stotra ki. Jai.